A törvényhozás folyamata. Ismét egy szokásos hétköznap reggel a villamoson. Mindenki siet valahova, befelé fordul, nem figyel a másikra. Most is. Egy idős néni, egy begipszelt lábú fiatal és egy várandós asszony próbál a villamos közepén talpon maradni, és senki sem adja át a helyét. Ilyenkor tehetetlennek érzem magam. Vajon én tudnék változtatni ezen? Mi lenne, ha az arra rászorulóknak kötelező lenne átadni a helyet a tömegközlekedési eszközökön? Mondjuk egy kártya felmutatása elég lenne hozzá. Mit is tanultunk a suliban a hatalmi ágakról? Az országgyűlés a törvények születésének színhelye, és a törvények végrehajtásáért a kormány felel. Megszegése esetén a bíróságoknak kell ítélkezniük, és kiróni a megfelelő büntetést. Először is tehát az országgyűlés elé kell, hogy kerüljön az ötletem. Hogy érhetném ezt el? Gondoljuk végig. Magyarország alaptörvénye szerint a köztársasági elnök, a kormány, minden országgyűlési bizottság és bármely képviselő kezdeményezhet törvényt. Ötletemmel tehát a választókerületem megválasztott országgyűlési képviselőjét kell felkeresnem. Támogatása esetén az ő feladata, hogy szakértőkkel, érdekvédelmi szervezetekkel egyeztetve készítse el, és nyújtsa be a törvényjavaslatot az országgyűlés elnökének. Ha az országgyűlés elfogadja, már biztosítaná az arra rászorulóknak, hogy leülhessenek a villamoson. Ha a javaslatom már az országgyűlés elnöke elé került, az országgyűlés egyik állandó bizottságának kell eldöntenie, hogy vitára érdemes-e az íromány. Ha a köztársasági elnök, a kormány vagy bizottság nyújt be javaslatot, úgy rögtön az országgyűlés plenáris ülése elé kerülne. A képviselői indítványokról viszont előbb bizottsági döntésnek kell születnie. A házelnök feladata, hogy ehhez kijelölje az illetékes bizottságot. Ezt követően a házbizottság ajánlásával már napirendre lehet tűzni a törvényjavaslatot. De innen hogyan követhetném nyomon a javaslat útját? Egyszerű. A plenáris üléseket mindig élőben közvetíti a parlament internetes oldala. A javaslatok a nagy közönség előtt a plenáris ülésen mutatkoznak be az általános vitán. Ezen az ülésen van lehetősége minden képviselőnek elmondania a véleményét a törvényjavaslatról. A javaslat ismertetése után a kormány részéről tesznek hozzászólást, majd a kormánypárti és ellenzéki képviselők felváltva teszik meg észrevételeiket. A gyakran heves vitába torkolló tanácskozást az elnöknek kell kézben tartania. Mi történne ezután? Ha valaki nem teljesen elégedett az eredeti javaslattal, benyújthatja saját változtatásait, amit már bizottságok fognak megvizsgálni. Ez a törvényjavaslat részletes vitája. A részletes vitában a korábban kijelölt bizottság mellett más bizottság is csatlakozhat a téma vizsgálatához, amennyiben a törvényjavaslat valamely része érinti az adott bizottság szakterületét. Vajon az én javaslatomhoz melyik bizottság csatlakozna? A kijelölt bizottság biztosan népjóléti lenne, és talán csatlakozna hozzá az igazságügyi bizottság is. A bizottságok döntenek a képviselői módosító javaslatok támogatásáról, és saját módosításokat is megfogalmazhatnak. Döntéseiket jelentés és saját bizottsági módosító javaslat formájában juttatják el a házelnöknek. Ezeket a bizottsági vitákat már nem közvetítik élőben, viszont azt, hogy mit fogadnak el és mit nem, könnyen megtalálom a honlapon. Várjunk csak! Akad még egy bizottság, aminek az összes törvényjavaslatot meg kell vitatnia. A Törvényalkotási Bizottság a bizottságok véleményét figyelembe véve hoz döntéseket. A Törvényalkotási Bizottság a vita végén szavaz a bizottságok által benyújtott módosító javaslatok támogatásáról, és saját módosításokat is megfogalmazhat. Ezekből az úgynevezett összegző módosító javaslatot állítja össze. Ez foglalja magába az összes változtatást, amit a törvényjavaslaton módosítani javasol az országgyűlésnek.
Végül a törvényjavaslat és a Törvényalkotási Bizottság által elfogadott összegző módosító javaslat a plenáris ülés elé kerül, ahol utoljára megvitatják a javasolt módosításokat. A vita végeztével az országgyűlés dönt a módosításokról, majd a törvény egészéről. Ezt hívják zárószavazásnak. Az alaptörvény rendelkezései szerint egyes törvények elfogadásához eltérő szavazati arányok szükségesek. Az alaptörvény elfogadásához, módosításához és az alaptörvényben felsorolt legfontosabb kérdésekben 2/3 szükséges, a legtöbb törvény viszont egyszerű többséggel megszavazható. Először az összegző módosító javaslatról dönt az országgyűlés, majd az egész törvényjavaslatról szavaz. Az elfogadott javaslatot a házelnöknek és a köztársasági elnöknek is alá kell írnia ahhoz, hogy hatályba léphessen. A köztársasági elnöknek minden esetben egyszer joga van visszaküldeni a törvényt az országgyűlésnek megfontolásra, illetve egyszer elküldheti az alkotmánybíróságnak is, ha tartalmát alkotmányos szempontból aggályosnak tartja. Az aláírt törvények szövege végül a Magyar Közlönyben kerül kihirdetésre. Mennyi ideig is tartana mindez? Ha minden simán megy, körülbelül 1,5 hónap szükséges az alapeljáráshoz. Lehet, hogy megpróbálom.